Sziasztok, én Danolax vagyok, itt van velem Urbim. Sziasztok! Ez egy Rocket League videó lesz, és most már egy double online. Jajjá. Mehet a keresés. Nem tudom hány perces videó lesz, egy 10. Tudja... Inkább egy 20. 20, oké. 30-as. Oké. Majd megnézzük. Megyek én. Jó, Egyenesbe vagyok azért. én is. Oldalból lehet a leghamarabb? Bazd meg. Oké, megyek. Oké. Alul majdnem. Az a szar, hogy még így játék elején szokott laggolni. Nem baj ez. Na, most már jó, most már játszok. Aha. Amúgy skacok majd kommentbe, írjátok le, hogy milyen videókat szeretnétek, vagy éppenséggel milyen játékokkal, mert van elég sok választék, és hát ja. Easy. Nagyon asszisztot kaptam, tesó. Én bürgtem be, mert figyelj. Erre. Arrébb Azért rúg. szépen beadtam. Igen, figyeld. Nope. Megúrtad a gólom. Tudom. Bocsi, direkt volt. Passzolod le nekem? Vagy hát próbáld meg. Hát nem így. Nem nagyon tudtam. Láttam, Nyugi. Gyerek, véd. Nyugi, védek. Rakiter vagyok. Nyugi. Hopp! Bemegy! Az is jó! Az is jó! Az is jó! Ó, hogy rúgnátok el! Jött belém. Nem tudom, belém izomba. Szerintem te jöttél nekem. Az az internet connecting on problem. Láttam. Ő baszod. Jaj. Ja, hogy itt verseny. Meg kell Baszod. védeni a... Hehe. Ez érdekes. Which is? Ó, hogy... Istenem! Basz meg! You have to move to handle the... Szétrúgdosnak. Szóval az ellenséges csapat előtt... Nem szépen elraktak. Láttam. Szerintem mindjárt kezdődik 30 másodperc. Nem, rossz döntés volt. Rúgd el a rákba, kaszi. Most menj már érte, azt rúgd el nekem? Á, az a baj, jött a gyerek. De! Retard! Várjál, még ne is, de... Istenem! Az meg Hát te droncsdervízni kell veled. Csak nem, Hoppá. nem láttam a számláról. Mindegy, mehet. Megyek! Új. Mivel? Claire, ball! Azt hittem megint belém mész Ja, jó, izóba. megértem. Akkor fejbe rúgtalak volna. Alig hallott a kocsitól szinte. De... Úgyis jó, gyere, most kapuskodok. Na, gyere, negatív, gyere. Kancsi, gyere. Úgy, hogy kivédtem. Vigyázz. Mi? Írjál itt, de... Urbin, ha megint belém jössz. Nem hallott. Lejjebb Istenem. bocsi. Most mond? Jó, Oké. beadtam. Miért lőttél? Rúgd be. Jó kis lány. Szép amúgy. Én most látom, hogy ő... Miért kamionnal jött? Gyönyörű. De miért kamionnal? Mit írt? Rakiter? Látod a chatet? Micsoda? Írt a chat gyerek, hogy Rakiter. Ja nem, a kamionnak a cuccát Hát kell oké. bevinni, majd a kamionot hátán van, azt kell a cuccát. Az bemegy, besírok, hát nem. Jézus. Fail nem fog sírni. Új. Tudom. Nyugi, kapuskodok. Kapuskodok. Látod milyen balfaszok? Thanks. Nem lehet eltalálni. No problem. Írjam, hogy no problem. De miért erre rugod? Ilyenkor pont, hogy ki kell rugni a kapuból, nem arra fele. Hát bazd meg. Erre figyeld, az még fog ezt, érezzük jót, azt elrúgja. Jó van, na. Fury. Úgyis 2-1, na. Megyek. Ezért megyek érna. Ilyen kamiont kell. Hát
Kilax. Marú. Igen, Mondjad. verseny. Másik volt, amikor az egyik... Kiralmas. Rakétár vagyok, ne okoskodj. Aztán meg berakítesz. Passzolnál? Hát akkor ne passzolj. Hát akkor rúgjanak gólt. Tudom. Labdája sem mentem, nyugi. Hú, végtem egy jó. Te mi? Te ilyenkor? What the fuck? Na, kell a labda, tessék. Kell turbo. Turbo az. Jaj, baszod! Jaj, baszod! Én nem mondtam, hogy jaj, baszod! Ment a kapu felé. Jó, az jó is lehet. Annyira nem. Van 4 boostom. Beadtam. Tudom. Ezt kaptad? Rúg be! Oh. Nem a... Basz. Hát, láttam. Figyeld. Isten. Oh. Hát ez égő. Fail. Report done, Lex for... Cheaty. Jól van. Gyere. Megyek. Akkor Kriszti, mivel mész? mindenki reportolja a Balázs. Látta azt a videót. Az... Mindenki Ó, reportolja be Balázs, mert a enemy azt mondta, hogy Aha, értem. Bocs, hogy profi. tolatva adom neki. Nem kéne tolatva adnom neki? Majdnem öngolt rúgtam, nem baj? Jep. Hú, megállunk, Shell. Hogy nem erősztél Nem. hozzá a szalmat? Majdnem sikerült egy Shell. Szorjál, pro cheater. Nem baj, ez izé lesz Overwatch az. Nem, oda nem. Én megyek. Akkor menjél, mert oldalt vagy. Megyek kapuba. Hát ez se jó, de nem. Ilyenkor az a legjobb. Jó, megyek. Kidobtam mindent. Kimegyek. Lol, itt vigyázzál majd. GGXP glitch cheese for. Sorry, bro. Bro. Micsoda? Olvasd el. XP cheatelek. Hoppa. Baszod. Ne estél. XP cheat lesz. Ez csak... Balázs nem XP cheat, csak ki ménálta a játékot. Kifüggötte. Igen. Persze én nem tudom. Jó, majd. 10 perc. Majdnem védtem amúgy. Fel kellett volna ugranom. Ja. Jó, hát szerintem Nem baj, ez jó meccs volt. akkor köszönjük szépen amúgy a figyelmet. Nincs mit. Tetszett, dobjatok egy Egy lájkot. lájkot. És ha akartok még videót látni, akkor iratkozzatok fel. Sziasztok! Sziasztok!